A kulajda úgy hangzik, mint a cseh jégkorong válogatott kapusának a neve, pedig ez egy leves, gomba témánk, ez pedig a második lecke. A vargánya, azaz a gombák Rolls-Royce-a, szárított formában pofon egyszerű hozzájutni, és nem kell belőle sok, készítsünk belőle gombateát, vagy ha úgy tetszik, gomba alaplevet. Az illatos szárított vargányára jöhet egy illatos fűszer a rozmarin, egy kövér szál, és pár szál kakukkfű is. Felforraltam egy kis alaplevet, ez lehet zöldségalaplé, már eleve gombaalaplé vagy csirkealaplé, de hogyha forró víz, akkor is tökéletes gombaalaplevünk lesz belőle. Egy a lényeg, hogy tűz forró legyen, és ezzel leforrázom a fűszereket és a szárított vargányát. Gyorsan le is takarom egy tányérral, hogy ne szökjenek az aromák, bent tartom a gőzt, hagyom így pihenni, jöjjön maga a leves. Vajjal kezdek, egy nagy adaggal. A sistergő vajba szépen meg fogom pirítani a karikákra vágott burgonyát, hogy legyen jó kis pirultas íze. 5 perc sem kellett, elő is pirult a burgonya. A helyére jön a finomra ágott vöröshagyma, az éppen csodálatos aranysárga kipirult vajhoz. El is készült a hagyma, ennek azért nem 5 perc kellett, hanem körülbelül 25-30. Csodálatos édes az illata, édes az íze is. Ilyenkor jöhet hozzá a friss gomba, és csak úgy, ahogy a hagymát, a gombát sem sajnálom, hiszen ez egy gombaleves. Pirul a gomba, aprítom a fokhagymát, és hogyha megpirult a gomba, ez is jöhet hozzá. Felszállt a fokhagyma illata, jöhet a só és a bors. Gondoskodunk egy pici testről, így a gombára, csak egy kevés liszt. A lisztet is tovább pirítom a gombával, picit zsemlésítem, mind illatában, mind ízében. Ahogy egy kis pirt kapott, rá is térhetünk az időközben elkészült vargánya teánkra. Kukkoljuk meg, úgy néz ki, mint a legjobban sikerült marhahúsleves, így ahogy van, a felpuhult gombával együtt, jöhet a leveshez. Jöhet hozzá a pirított burgonya, maradék alaplé, de jó a víz is. Körülbelül 10-15 percet fogom csupán főzni, addig elkészítem a hamis habarást, ami nálam tejfőből és tejszínből készül. Lisztet már nem szándékozom bele rakni, hiszen azt hozzápirítottuk a gombaszotéhoz. Csomómentesre keverem a tejszínnel a tejfölt, és jöhet hozzá a temérdek zöld fűszer, kötelezője a kulajdának, a petrezselyem és a kapor. Mind a két zöld fűszert összeaprítom, és hozzárakom a még hideg tejszínhez és tejfölhöz. Előttem a héjában főtt, tisztított, majd forrón áttört burgonya, ami most már szobahőmérsékletű, úgyhogy tökéletes ahhoz, hogy burgonya gombosz legyen belőle. Jöhet a többi hozzávaló. Egy evőkanál vaj, egy csapott evőkanál búzadara, egy kis keményítő, egy darab tojássárgája, egy csipet só, nem kell bele túl sok, majd inkább a főzővizet fogom ízesíteni. Jöhet hozzá a liszt, de először csak a lisztnek körülbelül a fele, kétharmada, majd a burgonya eldönti, hogy kell-e még hozzáraknom. Elkezdem a tésztát összegyúrni, ha már csomós a tésztánk, akkor kiborítom a deszkára, és elkezdem szépen, óvatosan, újbeggyel, inkább csak összemasszírozni. Elkészült a tésztám, valahol átmenet a burgonyapüré és a gyúrtészta között, egybe van, fölporszívózott minden alkotót a deszkáról, könnyen formálható, de ugyanakkor könnyen is bont, nem nyúlós. Ketté bontom a tésztát, és gyurma kégyót készítek belőle. Méretre vágom. Innentől már könnyű dolgom van, hogy méretre vágtam, elkezdem szépen gömbölyíteni, és körülbelül a gyerekkoromból ismert színes rágógumi méretű gombócokat gyúrok belőle. Gyöngyöző sós ízbe fogom kifőzni a burgonya gombócokat, jöhet is a só a vízbe. A burgonya gombóc el is kezdett szépen följönni a főzővíz tetejére, hogyha az utolsó is megérkezik, várok körülbelül 1-2 percet, és már szedem is ki. Mint hogyha csak nokedli volna, egy kis zsiradékkal átfényezzük, kevés vajjal, amíg forró. Így, fényes a gombóc, nem fog összetapadni.
Jöhet pihenni, és jöhet a fűszeres hamis habarásom, azaz a liszt nélküli habarás. Hőkiegyenlítek. A fűszeres hideg tejtermékhez jöhet hozzá a forró leves. Közbe kevergetem, ne legyen csomós. És hogyha közel azonos hőmérsékletű a habarásom, akkor egy mozdulattal hozzáöntöm, és már csak röviden forralom. A kulajda minden esetben pikáns, úgyhogy a végén ecetet, esetleg citromlevet szoktak hozzárakni, de hát mi készítettünk egy jó kis gombakonzervet, úgyhogy az eceteset fogom most használni. A jó kis savanyú gombából veszek ki, összeaprítom, és úgy használom, mint fűszert. És hogyha még nem elég pikáns a leves, akkor a levéből is csurgatok hozzá. A levesem elkészült, tökéletes az íze, és a kulajdának a gomba és a burgonya mellett szerves része a tojás. Én egy bugyantott tojást fogok belerakni, legyen csinos a leves. Előttem forra víz, amiben meglehetősen sok ecetet és sót raktam. Jöhet az örvény, fölkavarom körkörösen az ecetes sós forrázólevet, és a közepébe jöhet egy mozdulattal a tojás. A kavargó örvény egybe tartja a tojást, oldalanként körülbelül 2 perc, és ez a leves utolsó összetevője, tálalok is. Véget is ért ez a Lidl online főzőiskola rész. Remélem sok hasznosat tanultál, és majd kipróbálod ezt a receptet is. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, ha kíváncsi vagy a többi receptemre, és még többet is tanulnál, iratkozz fel! Új receptekkel, technológiákkal, élményekkel várlak a következő részekben is, válogass a képernyőn lévő közül.